Sziasztok YouTube-osok! Hát igen, itt valami aszfaltozás folyik. Na, hát igen. Ez a tartály van már itt, már nagyon régóta. Jaj! Ilyen gépek vannak itt már. Na, ilyen gépek vannak itt már elég régóta. Na jó. Követem az aszfaltgépet. Kíváncsi leszek, hogy hogyan fog megfordulni. Azt elég szép lett. Már. Egyébként most lehetséges nem látjátok a fényerő miatt, hogy valami Dick lejött a papucsom. Dick! Elhagy az aszfalt kocsi. Na Dick, itt vagyunk. Na, kíváncsi leszek a fordulásra. Tudom is, mi lesz ennek az új címe. Kornél nézi az aszfaltozást. Jó cím lesz, nem? Ha nem hallottátok, amúgy is meg tudjátok nézni videóba. Látjátok, ott fekete, itt meg ilyen fehér lesz. De... Na, gyorsabban, gyorsabban! Nem szabad! Ne, kutyákat bezzek, halljátok! Meg a szét! Dick! No, mindjárt kanyarodik! Na, erre kíváncsi leszek! Ne, a hülye valami, nem fogjátok látni! Na. Oké, most már látjátok! Hát, köbe! Zsaj, milyen póka! Nézd! És nézd! Én már az új aszfalt. Hát az valami csodás. Egyébként papucsban vagyok, Károly nejött nadrág és kabát. És Dick! Hát én a helyükben ilyen feketén. Mennek vissza. De várj, visszajut a sofőr. Na jó, én már egyre furában érzem magam. Talán vissza kéne oda mennem. Nem tudom. Á, dehogy! Mi? Így fogó? SOS, várjunk. Azt az a féklen. Akkor ja. És itt tolatva fog, úristen! Mit tolat? Ja, na ez végig fog itt
tolatni, én inkább előre is megyek, hogy megnézem, hogy ott mi van. Na jó, talán kéne valami járni. Én nem értem. Nem változik semmit. Még mindig fáradt vagyok. Pont a ricsokat látjam. Ez már kihűlt. Na jó, megint tanulom. Azt csinálom. Nagyon. Gyorsan megyek. Szágutok. Hol van? Na igen. Elfáradtam. Hello. Hát ez unalmas. Megérezhető a szalszá. Végre új utat kapunk, mert már hát amíg közlekedtünk, hát az egyszerűen borzalom. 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 Én megyek mindig. Na jó. Aha. Na de ott van úthengerés, ahogyan nézem. Most lehet, nem lehet látni. Na. Olyan lesz az út, mint ott nálatok. Tudod? Nem ez a göröngyös, hanem az a sima. Így érthető? Na. Egyébként én végig vettem a videóra az egész folyamatot. Mi? Érdekes, ahogy csinálják, nem? Aha. Ha, most már nem futok tovább. Van nekem munkájuk. Aj! Áú! Belemen valami a lábomból. De mi a? Hova megy? Remélem, hogy a mi úton. Nekem ez a gép nagyon tetszik. Zsaj. Téka drága sóderkú. Miért? Hívd már ki, légy. Ez a piros, meg az a fehér, majdnem egy. Hát, minek mentél eléjük? Ennyi. Nem mentem előtt a Sandival. Na figyelj, mindjárt fog fröcskölni. Három, kettő, egy. Vagy még nem. Hívd már ki a Szandit, légy. Zsaj. Na most fel.
Kisdik! Kriszti, gyere el onnan! És Dick alig ment rá a följárni. Aha. Á, de ez nem marad ilyen. Szerintem visznek rá még egy réteg ilyen fekete valamit, kátrányt. Kriszti, akkor kihívod a Szandit? Mi van? Hát tudsz menni. Na, csá, majd a következőnél jelentkezek.